Sziasztok! Mankovics Júlia vagyok, és kisvállalkozásom Emilim Design. Amikor megszületett kislányom Emily, és miáltal van a Emilim Design nevé, gondolkodtam, hogy nagyon fontos megőrizni a legédesebb, a legcukibb pillanatokat egy gyerek korából, és hamar jöttem, hogy más szülők is úgy gondolkodtak. És így született meg az ötlet készíteni egyedi névre szóló babanaplókat és kincses dobozokat. Nagyon szeretem, amit csinálok. Minden egyes babanapló és kincses dobozokat szívvel és lélekkel készítek. Most viszont úgy érzem, hogy kész vagyok lépni a következő szintre. Szeretnék többet terméket készíteni és bővíteni a termék kínálatot. Többet szebb és jobb minőségű készíteni. Ehhez nagy szükségem lenne She's Next támogatásra. Szeretném bérelni egy kis irodát, hogy nem kell hálószobában dolgozni. Még szeretném befektetni pénzt a marketingre, hogy több ember tud Emilim Designról. Emellett több új termék bevezetését is tervezem. És ehhez jön szakmai útmutatás is. Köszönöm szépen!